Üdvözlök titeket ebben a videóban, ahol a 2015 május emelt informatika érettségének az idegen nyelvű változatát fogjuk átnézni, ezen belül pedig csak a programozás részt, és ezt Python programnyelven fogjuk megvalósítani. A feladatlapot, valamint a forrásállományt a palmartin.hu-n el fogjátok tudni érni, de majd úgyis el fogom helyezni a videónak a leírásában. Mire fel fog kerülni ez a videó, valószínűleg nem csak a forrásállomány és a feladatlap lesz fent, hanem mint a többi érettséginél is, fenn lesz majd a kód is, valamint a videó is, ami hozzátartozik, ahol megoldottam. Kezdjük is el. A feladatlap a latin táncokra hallgat, és a feladatnak a leírása így szól. A latin tánciskola tanulói latin táncokat tanulnak, ezek a következők: cse-cse-cse, salsa, rumba, samba, jive, tango, bachata. A tanulók a tanév végén bemutatót tartottak. A bemutatón minden táncot csupán egyszer mutattak be, azonban az egyes táncok bemutatóján több pár is szerepelt. Az évvégi bemutató táncrendjét a táncrend.txt fájl tartalmazza, vagyis ez lesz a forrásállományunk. A fájlban a táncok a bemutató tényleges sorrendjében szerepelnek. Mondjuk ez jó hír. Tánconként minden párhoz 3 sor tartozik. Ezek rendre a bemutatott táncot, majd a pár lány, végül a pár fiú tagjának utónevét tartalmazzák. Ugye itt van példában, hogy az első tánc, amit bemutattak, az a cse-cse-cse, és Katalin, valamint Bertalan adta elő. A második tánc ugyanúgy cse-cse-cse volt, és Adrien, valamint Lajos adta elő, és a harmadik tánc pedig a salsa volt. A fenti példa szerint a két pár, hát igazából azt mondják, amit már most elmondtam, a fájl legfeljebb 140 tánc és táncos pár nevét tartalmazza. Továbbá tudjuk, hogy legfeljebb 20 fiú és legfeljebb 20 lány vett részt a bemutatón. Készítsen programot, amely a táncrend.txt állomány adatait felhasználva az alábbi kérdésekre válaszol. A program forráskódját mentse tánciskola néven. Szóval majd PyCharm-ba fogunk dolgozni, szóval tánciskola néven fogom elnevezni majd a projektünket. A program megírásakor a felhasználó által megadott adatok helyességét, érvényességét nem kell ellenőriznie, feltételezheti, hogy a rendelkezésre álló adatok a leírtaknak megfelelnek. A képernyőre írást igénylő részfeladatok eredményének megjelenítése előtt írja ki a képernyőre a feladat sorszámát, hogy ezekért pluszpontokat tudunk kapni, például mondjuk a harmadik feladat. Ha a felhasználótól kér be adatot, jelenítse meg a képernyőn, hogy milyen értéket vár. Az ékezetmentes kiírás is elfogadott. Említettem, PyCharm-ot fogunk használni, és ezen belül fogjuk megcsinálni a Python forráskódunknak a megoldását. Csak ugye ez létre kéne hozni azt a projektet, aminek az elnevezése meg van adva a feladatnak a leírásában, vagyis tánciskola. Szóval létrehozunk PyCharm-on belül egy új projektet, elnevezzük úgy, ahogy kéri a feladat. Ebben az ablakban szeretném megnyitni. És most fel is épül a váz, és ugye majd ide kell beillesztenünk a forráskódunkat, amit mindjárt meg is fogok tenni. De előtte olvassuk el az első feladatot. Olvassa be a táncrend.txt állományban található adatokat, és annak felhasználásával oldja meg a következő feladatokat. Szóval ugye első feladat annyi lenne, hogy beolvassuk. Én ugye azt fogom alkalmazni, hogy egy listában fogom eltárolni ezeket az adatokat, és azon belül pedig dictionary-k lesznek. És ugye minden elem egy dictionary lesz. Szóval ezt úgy kell tekinteni, hogy ugye ez a 3-as elem lesz egy dictionary. Ugye ezekben a dictionary-ben kulcsértékpárok lesznek, vagyis ugye mindegyik elemhez fog tartozni egy tánctípus, egy lánypartner és egy fiúpartner, és ugye ezek fognak folyamatosan váltakozni minden elemben. Ehhez le kéne tölteni a forrásállományunkat, ezt le is töltöm, és a letöltött forrásállományunkat már el is helyeztem a projekt mappánkba, táncrend.txt néven. És akkor most jön a gyakorlati része annak, amit előbb mondtam, hogy szeretném egy listában eltárolni a dictionary-ket. Viszont először olvassuk be a txt-nket, tároljuk el egy listában, és utána már könnyebb dolgunk lesz, amikor már egy végleges listában kell eltárolni a dictionary-ket, és azokat tudjuk majd felhasználni a többi feladatnak a megoldására. Például legyen egy lista ideiglenes változónk, és a with-open segítségével olvassuk be a táncrend.txt-t. Táncrend.txt, és használjunk R, vagyis read beolvasási műveletet. Így a forrásállományunknak a nevét megadtuk, azt, hogy milyen műveletet végzünk rajta, vagyis beolvasásra, azt is megadtuk. Ami hátra maradt, az az encoding UTF-8. Az azért fontos, mert az encoding UTF-8 segítségével tudunk beolvasni ékezetes karaktereket a TXT-ből. Ugye most nekünk itt van a TXT-nk, vagy a forrás állományunk, és ez a forrás állomány van jelenleg eltárolva a harmadik soron található F változóba. Így most, hogyha én az F változón tegyük fel, hogy végig szeretnék iterálni egy for ciklus segítségével, akkor meg fogom kapni
az elemeket, vagyis a sorban található elemeket a TXT-ben. Így látható is, csak ugye itt nagyon nagy hézagok vannak kihagyva. Ez azért van, mert ugye itt enterek is el vannak tárolva. Ezt a strip segítségével tudom eltávolítani. Így most már el is lettek távolítva. Viszont ugye nekem ezeket el kéne tárolnom a lista ideiglenes változomba. Ezt az append segítségével tudom megtenni. Vagyis lista ideiglenes.append sor, csak ugye a végéről nem hagyjuk le a strippet, hogy eltávolítsuk a whitespace-t, vagyis az entert. Ugye a whitespace-ek lehetnek enterek, tabok, space-ek, bármi, ami ilyen kitöltő karakter. És akkor most nézzük meg, hogy a lista ideiglenesnek mi lesz a tartalma, hogyha kiírhatjuk a konzolra. Látható, hogy ez itt. Viszont ezek ugye nem dictionary-k, a dictionary az most jön. Csak ugye ehhez létre kéne hozni egy végleges változót, amit fel fogok használni majd a többi feladatnak a megoldására. Tegyük fel mondjuk lista, táncok. Ez egy üres lista lesz, és most fogok végig iterálni az én lista ideiglenes változómon. Csak ugye úgy kéne megcsinálnom, hogy 3-asával tudjak ugrálni, és 3-asával tudjam eltárolni a dictionary-ket. Ugye egy dictionary-nek 3 kulcsértékpárja lesz. Lesz egy kulcsértékpár a tánctípusnak, a lánynévnek és a fiúnévnek. Szóval egy dictionary belül 3 kulcsértékpár lesz, és ugye ezek fognak váltakozni, vagyis ezek lesznek eltárolva, ez a 3-as adat egy darab dictionary-ben. Szóval akkor for ciklussal, pontosabban for in range-el iteráljunk végig a lista ideiglenes változónkon, amiben el vannak tárolva a TXT-ben található sorok, viszont mi 3-asával szeretnénk végig iterálni, mivel 3-as adatonként váltakoznak az adatok. Szóval erre hozzunk létre egy dictionary változót, és ebben a dictionary-ben fogjuk eltárolni először is az első kulcs értékpárunkat, ami a tánc típus, ami a lista ideiglenes i-edik neve, utána a fiú nevet, ami a lista ideiglenes i plusz 1. eleme, ezután pedig a lány nevet, ami a lista ideiglenes i plusz 2. eleme. És ezt fogjuk a lista táncokhoz hozzáadni, és ezután kiíratjuk a lista táncoknak a tartalmát, csak hogy megnézzük, hogy jó, amit csináltunk. És látható, hogy igen, mivel ugye itt van egy dictionary, ebben a dictionaryben 3 darab kulcsértékpár van. A tánctípus hozzátartozik a csecsecse, fiúnév hozzátartozik a Luca, lánynév hozzátartozik a Kelem. És akkor nézzük a következőt, tánctípus csecsecse, fiúnév Katalin, lánynév Bertalan. Hát igen, láthatóan felcseréltem a kettőt, a lánynevet és a fiúnevet, szóval ezt gyorsan orvosoljuk. Lánynév, és akkor teszteljük le most. Csak annyi, hogy itt 2 darab macskóparást írtam. Na most már jó. Lánynév Luca, fiúnév Kenemen. Oké. Így az első feladat készen is van. Annyi, hogy nekünk ez a print ez nem kell. És így most már kész is. Folytassuk a 2-es feladattal. Írassa ki a képernyőre, hogy melyik volt az elsőként és melyik az utolsóként bemutatott tánc neve. Ugye megnézhetnénk a példában, csak mivel ez egy régebbi érettségi, ezáltal itt még nem mutatták meg a példában, hogy milyen eredményt kéne visszakapni az adott feladatoknál. Így ezt TXT alapján tudnánk letesztelni. Mégpedig itt. Ugye látható, hogy az első tánc, amit bemutattak, az a csecsecse. És a legutolsó pedig a bachata. Szóval ezeket kéne majd visszakapni. Ugye célszerű lenne ezeket változóba kinyerni, vagyis először mondjuk az első táncot, első tánc, erre létrehozunk egy változót, és a lista táncoknak vagyunk kíváncsi a 0. indexű elemére. Lista táncok, 0. indexű elemére vagyunk kíváncsiak, és azon belül pedig a tánc típusra vagyunk kíváncsiak. Így a csecsecset kéne megkapnunk, mint eredmény. És az utolsó tánchoz is létrehozunk egy változót, csak annyi különbséggel, hogy itt az utolsó elemre vagyunk kíváncsiak, viszont hogyha azt index alapján akarjuk kinyerni, akkor a -1. elemre vagyunk kíváncsiak, és így meg fogjuk kapni azt, hogy bachata. Ezután már csak annyi van hátra, hogy ki kéne íratni ezeket az adatokat. Szép formában. Mondjuk az első bemutatott tánc neve, 2. pont, és akkor ide írom az első táncot, valamint az utolsó bemutatott tánc, 2. pont, és itt fogok hivatkozni az utolsó tánc változóra. Futtassuk le és nézzük meg.
az első bemutatott tánc a csa-csa-csa, valamint az utolsó a bachata. Viszont egy lényeges dolog kimaradt, mégpedig az, hogy mindig ki kell iratnunk, hogy hanyadik feladatnál tartunk. Ez ugye a második feladat volt. És akkor most teszteljük le. Így a 2-es feladat kész is. Folytassuk a harmadik feladattal. Hány pár mutatott be szambát? A választ jelenítse meg a képernyőn. Ugye kiíratjuk, hogy harmadik feladatról van szó, és utána megszámolás tétel segítségével meg fogjuk számolni azt, hogy a listában hányszor fordul elő a szamba, mint tánctípus. Ugye ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogy végig iterálunk forciklus segítségével a listánkon, és ahol a lista ilyedik elemének a tánctípusa az egyenlő azzal, hogy szamba, akkor egy count változóhoz mindig hozzáadunk egyet. Ez a count változó, ez integer típusú lesz, ugye 0 lesz a kezdeti értéke, és mindig egyel fogjuk növelni. Ezt valósítsuk is meg. Először is kiíratjuk, hogy hanyadik feladatról van szó. Ezután pedig létrehozunk egy count változót, mivel ez egy megszámolás tétel lesz, és a count változónak a kezdeti értéke az 0. Ezután for ciklussal végigmegyünk a listatáncokon, és hogyha a sor változónak a tánctípus értéke az egyenlő lesz azzal, hogy szamba, ami ugye string típus, akkor a countot növeljük egyel. És a legvégén kiíratjuk azt, hogy a táncok között kettős pont, és ezután a countnak az értékét kiíratjuk. Azt kaptuk, hogy 10-szer. De tegyük fel, hogy ezt szeretnénk tesztelni a TXT-ben, Ctrl-F-fel rákeresünk arra, hogy szamba, és valóban azt kapjuk, hogy 10-szer fordult elő ez a tánctípus, így a harmadik feladat jónak bizonyul. Folytassuk a 4-es feladattal. Írassa ki a képernyőre, hogy Vilma mely táncokban szerepelt. Ez egy kiválogatás tétel lesz, mert ugye for ciklussal végig szeretnénk iterálni a listatáncok listánkon, és ugye miatt ezt megtesszük, létrehozunk egy üres listát, mondjuk Vilma táncok. És bármikor, amikor találunk egy olyan dictionary-t, amiben a lány névnél előfordul az, hogy Vilma, akkor azt a tánctípust, amiben táncolt Vilma, azt hozzá fogjuk adni a Vilma táncok listánkhoz. És így a végén csak kiíratjuk, hogy Vilma ezekben a táncokban szerepelt, kettős pont, és utána végigiterálunk azon a listán, ami tartalmazza a Vilma által eladott táncokat. Ezt valósítsuk is meg. Először is ugye fontos, hogy kiíratjuk a 4. feladatot. Egyszerű. És ezután ugye létrehozzuk azt a listát, amit előbb említettem, mondjuk Vilma táncok üres lista, és ezután for ciklussal végigmegyek a listatáncokon, és hogyha a sornak a lány név kulcsa az egyenlő azzal, hogy Vilma, mint integer típus, vagy string típus, akkor a Vilma táncokhoz hozzá szeretném adni azt a tánctípust, amit Vilma táncolt. Mint például így. És ezután a legvégén kiíratom azt, hogy Vilma ezekben a táncokban szerepelt, kettős pont. Azt szeretném, hogy ezután a következő sorba kezdődjön. Még amúgy is a következő sorba fog kezdődni, szóval ez fölösleges beleírni. És ezután kiíratjuk a Vilma táncok listatípusú változónak az értékeit egy for ciklus segítségével, print sor. Ezt teszteljük is le. És azt kaptuk, hogy Vilma 3 táncban szerepel, a csa-csa-csában, a rumbában és a tangóban. De hogyha ezt le szeretnénk tesztelni, akkor csak rákeresünk Ctrl-F-fel arra, hogy Vilma, és láthatóan 3 táncot fogunk kapni. A tangót, a rumbát és a csa-csa-csát. Így a 4-es feladat kész. Jöjjön az 5-ös feladat. Kérjen be egy tánc nevét, majd írassa ki a képernyőre, hogy az adott táncot Vilma kivel mutatta be. Itt be fogunk kérni input segítségével egy stringet, és ugye ezt fogjuk eltárolni egy változóban. Például, ha bekért tánc szamba, és Vilma párja Bertalan volt, akkor a szamba bemutatóján Vilma párja Bertalan volt. Szöveg jelenjen meg. Ha a Vilma az adott tánc bemutatóján nem szerepelt, akkor azt írja ki a képernyőre, hogy Vilma nem táncolt szambát.
Hát ez egy eldöntéstétel lesz. És ugye az eldöntéstételnek az az alapja, hogy kell nekünk egy bool változó. Ennek a bool változónak az alapértéke az lesz, hogy false. És hogyha ennek a bool változónak az értéke false marad, akkor ugye ezt fogjuk kiíratni. Viszont, hogyha ennek a bool változónak az értéke true lesz, akkor majd ezt fogjuk kiíratni. Szóval akkor hozzuk is létre ezt a bool változót, csak először is írassuk így, hanyadik feladatnál tartunk, ezután pedig kérjünk be egy string típust, mégpedig egy táncnevet. Adjon meg egy tánc típust, 2. pont. Nagyszerű. És ezután kéne nekünk a bool változó, mondjuk legyen az neve, hogy van-e egyenlő false. Pont nem így, hanem false. Így. És ezután én for ciklussal végig szeretnék menni a listatáncon, és hogyha azt tapasztalom, hogy a lány név Vilma, és emellett a sornak a tánc típusa az egyenlő azzal, amit bekértem, adat, vagyis a bekérés 5-ös változóval egyenlő, akkor a van-e értékét true-ra állítom. Viszont ez ebben a helyzetben nem lesz elég, mivel nekem azt is el kéne tárolnom, hogy mi volt a fiú név, mivel azt kell majd kiíratnom. Szóval fiú névváltozóba el fogom majd tárolni, de egyelőre üresen hagyom. Oké. És ezen kívül akkor miután találtam egy olyan táncot, ami a bekéréssel egyenlő, és emellett a lány név az Vilma, akkor a van-e bool változó értékét true állítom, és a fiú nevet eltárolom. Ami ugye a fiú kulcsnál lesz található. És ezután, miután kiléptem a for ciklusból, egy elágazás segítségével megnézem, hogy a van-e változónak az értéke az egyenlő azzal, hogy true, és ezután kiíratom azt, amit a példában is látható, vagyis ezt itt. Csak annyi, hogy ugye itt a szamba helyre azt fogom beírni, ami a bekérés 5-ös változóban található. Itt ugye a Vilma marad, valamint a Bertalan majd a fiú név változóból fog jönni. Mégpedig innen. Viszont tegyük fel, hogy a van-e változó értéke false marad, akkor ezáltal az else ágba fog befutni, és ebbe az esetben pedig ezt kell kiíratnom itt. Teszteljük is le. Ugye most azt fogom beírni, hogy szamba, mivel a példában is az volt található, és azt kaptam, hogy Vilma nem táncolt szambát. Ami érdekes, mert a példában az van, hogy táncolt, szóval nézzük meg, hogy hol lehet itt a hiba. Nézzük meg, hogy Vilma táncolt egyáltalán szambát. Ugye táncolt csecsecsát, táncolt rumbát, és tangót. Szóval szambát nem táncolt, de akkor tesztük le olyannal, ahol tényleg táncolt, mondjuk tangót. A tangó bemutatóján Vilma párja Tivadar volt. Szóval így látható a teszt alapján, hogy az 5-ös feladat működik, ezáltal készen is vagyunk az 5-össel. Folytassuk a 6-os feladattal. Készítsen listát a bemutató részt vett fiúkról és lányokról. A listát a szereplők.txt nevű szöveges állományba mentse el a következő formátumban. A neveket vesszők válasszák el egymástól, de az utolsó név után már ne szerepeljen írásjel. És ugye itt van a példa, ahol fel vannak sorolva a lányok, láthatóan nem ABC sorrendben, valamint a fiúk is fel vannak sorolva, láthatóan nem ABC sorrendben, valamint az utolsó elem után nincsen vessző. Ugye ez, hogy nincsen vessző, ezt valószínűleg úgy fogjuk megoldani Pythonban, hogy egy beépített függvényt fogunk használni, mégpedig a join, vagy összekötés beépített függvényt fogjuk erre felhasználni. De előtte ugye más is fogunk használni, egy olyan adatszerkezetet, amit úgy hívnak, hogy set, vagyis halmaz, aminek az a lényege, hogy a duplikációkat megszünteti. Ez ugye nekünk azért lesz releváns, mert miután ugye kiíratjuk, hogy hanyadik feladatnál tartunk, mi esetünkben ez a 6-os feladat, utána létrehozok 2 darab set típusú adatszerkezetet, mondjuk egyet a lányoknak, és egyet a fiúknak. Ennek az lesz az értelme, hogy ugye a fiúk és a lányok azok nyilván többször előfordulnak a táncrend.txt-ben. Például mondjuk Katalin, ugye, hát ő csak 7-szer mondjuk. És én azt szeretném, hogy az összes fiú és az összes lány névet egyszer szerepeljen. Így bármennyiszer hozzáadom mondjuk a Katalint a lányok típusú adatszerkezethez, a Katalin mindig csak egyszer fog benne szerepelni, ugye ez a lényege. Ugye ebben az érettségi feladatban 3 különböző adatszerkezetet használunk, ugye használtunk listát, használtunk dictionary-t,
valamint most akkor elkezdett az ideje a set, vagyis a halmaznak a használatához is. Ugye most lesz az, hogy végigmegyünk for ciklussal a listatáncok nevezetű változónkon, és a lányokhoz hozzáadjuk a lányneveket, a fiúkhoz pedig a fiú neveket. És a végén azt fogjuk tapasztalni, hogy ha kiíratjuk printen mondjuk a lányokat, akkor mindegyik lánynév egyszer fog szerepelni, de ezt teszteljük is le. 5-ös feladat, szamba, és látható, hogy minden lánynév egyszer szerepel. A Katalin is egyszer, nem pedig 7-szer. Hol is van a Katalin? Itt van. Szóval így le is teszteltük, szóval ez egy eddig jó. És most kéne akkor összekötni őket vesszővel. Ehhez fogok használni egy joint, amit mondtam is. Szóval lány mondjuk stringet fog belőlük csinálni, és azt fogom csinálni, hogy leírom, hogy vesszővel szeretném elválasztani az elemeket, a lányok, valamint a fiúk adott szerkezetben. Ehhez leírom azt, hogy join, és ezután hát mondjuk listával kéne alakítani, amivel csak a joinnál csak listákat tudok használni, ezáltal ezt alkalmazom is. És ugyanezt megcsinálom a fiúknál is. Ez eddig oké. Csak most le kéne tesztelni, hogy akkor most a lány string típusú változóban mi szerepel. A lány neveknek kéne benne lenniük, amúgy vesszővel elválasztva, hogyha mindent jól csináltunk. És mindent jól is csináltunk, és a végén nincsen vessző. Nagyszerű. Most már csak annyi van hátra, hogy a feladat le is írta nekünk, hogy ezt el kéne tárolni a szereplők.txt-be, úgy, ahogy itt is található. Vagyis először a lányokat fogjuk leírni, utána pedig a fiúkat. Vagyis lányok 2 pont, és utána írjuk ezt a részt itt. Ugye a fájlbaírást with open segítségével fogjuk megcsinálni, szóval with open, ugye ide fogjuk beírni azt a txt-t, amiben ki kell íratni, hogy ez a szereplők.txt volt, ugye a művelet, amit végezni fogok, az W, vagyis write, és az encoding UTF-8-ot nem felejtem el, mert ugye ez felelős az ékezetes karaktereknek a kiírásáért. Ezután ide megyek, és f.write segítséggel fogom kiíratni, hogy lány str, vagyis lány string típusú változóra hivatkozok, csak ugye az elején nem szabad elfelejteni azt, hogy ugye lányok 2 pont, és utána fogom kiíratni a változót. Ezt megismétlem ugyanitt, f.write, csak most fiúkkal, és a fiúk string típusú, vagy a fiúk string változóra hivatkozok. Így most, hogyha ezt lefuttatom, akkor létre kell nekem hoznia a szereplők.txt-t azokkal az adatokkal, amik nekem relevánsak. Hát majdnem jó, csak ugye per end kéne alkalmazni a lány nevek után, vagyis körülbelül itt. A per n ugye az enternek lesz megfeleltethető, mint például így. Na most teszteljük le. Beírom, hogy szamba. Nagyszerű, és akkor a szereplők.txt most már helyesen írja ki, és mutatja az adatokat. Így a 6-os feladat kész. Elérkeztünk az utolsó feladathoz, a 7-eshez. Írja ki a képernyőre, hogy melyik fiú szerepelt a legtöbbször a fiúk közül, és melyik lány a lányok közül. Ha több fiú vagy több lány is megfelel a feltételeknek, akkor valamennyi fiú, illetve valamennyi lány nevét írja ki. Hát ugye itt látjuk azt, hogy mennyi lány és mennyi fiú található, de ugye az előző feladatban azt nem néztük meg, hogy ezekhez a lány, valamint fiú nevekhez mennyi a mennyiségérték, a darabszám. Tegyük fel mondjuk itt a Luisa. Ugye mondjuk Ctrl-F segítségével ugye rá tudunk keresni. Mondjuk valószínűleg a Luisa az pont egy olyan név, ami nem található itt, szóval inkább olyannal dolgozunk, ami itt van. Szóval Ctrl-F Fruzsina. Ugye a Fruzsina az 5-ször található itt. De ugyanez igaz a fiú nevekre, hogyha rákeresek Ctrl-C, Ctrl-F, Kelemen 7-szer található. Szóval kell nekünk egy logikát kitalálni arra, hogy meg tudjuk nézni a fiúkat, hogy egy adott fiú névhez mennyi az a darabszám, ami hozzá tartozik, és talán majd ugyanezt a logikát implementeljük a lánynevekhez is. Én ezt inkább úgy csinálnám meg, hogy csinálnék egy dictionary-t. Ugye tudjuk azt, hogy a dictionary az kulcsértékpárokból áll. Itt a kulcs az a fiú név lenne, mi esetünkben tegyük fel mondjuk Kelemen. És ugye azt nézném, hogy az adott dictionary-ben az adott kulcs vagy a Kelemenhez, ha találok egy újabb Kelement, mint kulcs, akkor annak az értékét növelem 1-jel. Ugye ezt akkor kezdjük is el, implementáljuk is fiú, db-nek fogom elnevezni mondjuk, mint fiú darabszám a dictionary-met, for ciklussal végigmegyek a listatáncokon, és itt jobb lenne, hogyha a fiú
a nevét kiszervezném egy fiú nevezetű változóba, és ezután ugye azt nézném, hogyha a fiú nincsen benne a fiúdb-ben, vagyis hogyha a Kelemen név az nincsen benne, mint kulcsérték pár ebben a dictionaryben, akkor hozzá kéne adnom. De ugye hogyan tudom hozzáadni? Hát úgy, hogy a fiú db-nek a fiú kulcsát, vagyis a kelement, annak az értékét egyel teszem egyelővé. Szóval van egy kulcsérték párom, a kulcs a kelemen, az érték pedig az egy. Szóval egyszer megtaláltam. De hogyha már tegyük fel, hogy ez a kelemen benne van, akkor pedig növelnem kell az értékét. Amit így csinálok, csak én nem szeretnék rövidíteni, ezért inkább kiíratom teljesen. Fiú db, fiú. És ehhez hozzáadom. Oké, így a fő logikánk az meg is van, most már csak le kéne tesztelni, hogy kiíratom a fiú db-t. Szambát írok az 5-ös feladatba, és azt látom, hogy a kelemen 7-szer fordul elő. Ctrl-C-vel nézzük meg, vagy Ctrl-F-fel, hogy tényleg. És tényleg 7-szer található. Nézzük meg mondjuk az edét. Az ede az általában 4-szer szerepel, és tényleg 4-szer szerepel. Mondjuk nézzük meg a salamont. A salamon tényleg 2-szer szerepel. Szóval ez a logika, ez jó, hogy meg tudjuk nézni, hogy egy adott férfi névhez mi a darabszám, ami hozzá tartozik, akkor ezt le tudjuk másolni, és át tudjuk írni, hogy a lányokra is ugyanúgy ez igaz legyen, csak annyi, hogy egy pár változó nevet átírok. Valamint annyi, hogy itt akkor a lány nevet fogjuk keresni. Oké. És akkor teszteljük le azt, hogy a lányoknál is sikeresen tudtuk implementálni ezt a logikát. Luca 5-ször fordult elő, nézzük meg. És tényleg Emma 6-szor fordult elő. És tényleg 6-szor. Judit állítólag 4-szer. És tényleg 4-szer. Oké, most, hogy ezzel meg vagyunk, vagyis kigyűjtögettük, hogy a lánynevek és a fiúnevek mennyiszer szerepelnek, most kéne egy maximum keresést elvégeznünk. Mégpedig azért, mert ugye ebbe a maximum keresésbe meg tudnánk nézni, hogy a lánynevek közül melyik az az érték, ami a legnagyobb, és a fiú nevek közül melyik az a darabszám, amelyik a legnagyobb. Kezdjük akkor a fiúkkal úgy, mint előbb. Ugye kéne nekünk egy olyan változó, hogy max fiú, kezdeti értéknek kapja meg a nullát. Ezután én végig szeretnék menni egy for ciklus segítségével a fiú db-n, vagyis a fiú dictionary-n. Viszont én most az értékeket szeretném kinyerni. Ez azt fogja jelenteni, hogy mondjuk itt a lányoknál ugye az 5-ös, 7-es, 4-es, csak 6-os, meg a számokat fogom csak nézni, szóval csak az értékeket. Mert ugye tudjuk azt, hogy a dictionary-ben kulcsértékpárok vannak, ezáltal a values segítségével, ezzel a for ciklussal csak az értékeken fogok végig iterálni. És ezáltal ki tudom mindig választani, hogy melyik lesz a legnagyobb. Ugye itt ránézéssel látható, hogy a lányoknál Szilvia meg Katalin lesz a legtöbbször előforduló, a fiúknál meg majd meglátjuk. Szóval, hogyha db az nagyobb, mint max fiú, akkor max fiú egyenlő db. Nagyszerű, ugyanezt meg kéne csinálni a lányokkal is. Oké, így most megkaptam, hogy a lányoknál melyik az a szám, ami a legnagyobb, és a fiúknál is megkaptam ugyanezt. Most ki kéne gyűjtenem, mert ugye a feladat említette azt is, hogyha több fiú vagy több lány is megfelel a feltételeknek, akkor valamennyi fiú, illetve valamennyi lány nevét írja ki. Ezáltal több is előfordulhat. És ilyenkor kell nekem arra felkészülnöm, hogyha több is előfordulhat, akkor valahova ezeket ki kéne gyűjtenem. És ezt hova tudnám a legegyszerűbben kigyűjteni? Egy adatszerkezetben, mondjuk egy listában. Akkor ezt csináljuk is meg. Mondjuk először kezdjük megint a fiúkkal. Ugye most történik majd a gyűjtés, vagyis kigyűjtjük azokat a fiú neveket, amik mondjuk a legtöbbször fordulnak elő. Azt hiszem ebből 2 volt a Bertalan meg a Kelemen, de ezt majd mindjárt megnézzük. Szóval legtöbb fiú, és akkor ide fogjuk kigyűjtögetni a neveket. Ezután pedig for ciklus, for név és darab, és ugye én most a fiúkat nézem, szóval fiú db, és ugye én most az itemsre vagyok kíváncsi. Oké. Ez azt fogja jelenteni, hogy akkor a név lesz a kulcs, a darab pedig az érték.
És itt akkor meg tudom nézni azt, hogyha a darab, vagyis az aktuális fiú névhez tartozó érték az egyenlő a max fiúval, akkor találtam egy olyan nevet, tegyük fel mondjuk a Kelement vagy a Bertalant, ami mondjuk 7-szer fordul elő, akkor ezeket a neveket hozzá fogom adni a legtöbb fiú listámhoz, vagyis az adat szerkezetemhez. Ez igazából így jó is, csak ezt most meg kéne csinálnom a lányokkal is. Így. Oké. Most, hogy ezzel meg vagyok, megnézhetném, hogy milyen értékeket kaptam, mondjuk a legtöbb fiúnál és mondjuk a legtöbb lánynál. Legtöbb lány. Oké, nézzük meg. Hát igen, azt jól mondtam, hogy Kelemen és Bertalan, valamint ugye a lányoknál is láttuk, hogy Katalin és Szilvia volt a legnagyobb, szóval ezek az értékek amúgy jónak tűnnek. Most már csak annyi van hátra, hogy ezeket az adatokat ki kéne iratni elfogadható formában. Mondjuk oda van írva, hogy sorrendbe kell tenni? Nem kell sorrendbe tenni. Oké, akkor igazából csak egyszerűen kiíratjuk. Ugye a join-nal ma már találkoztunk, szóval ezt fogjuk itt is alkalmazni. Ugye vesszőkkel elkülönítve. Szóval legtöbb fiú str egyenlő, és akkor ide beírjuk azt, hogy ugye nekünk vesszőkkel lesznek ezek elkülönítve, és ugye listává alakítjuk a legtöbb fiút, de amúgy ez fölösleges, mert a legtöbb fiú már amúgy is listává van alakítva, mert lista, szóval ez nem kell. És ugyanezt megcsináljuk a lányokkal is. Így, oké. És akkor most már csak annyi van hátra, hogy kiíratjuk az adatainkat. Szóval a legtöbbet szerepelt fiúk, csak ugye zárójelben, mert nem biztos, hogy sok lesz. És akkor ide írjuk a legtöbb fiút, a lányokat, azokat majd a következő sorba. És ide jönnek a lányok. Oké, nézzük is meg, ugye ez már nekünk nem kell. És azt kaptuk, hogy Kelemen és Bertalan szerepelt a legtöbbet, a fiúk közül, a lányok közül pedig Katalin és Szilvia. Ezáltal a 7-es feladattal is készen vagyunk. Mire ezt a videót látjátok, majd úgyis fel lesz töltve a videó, valamint a forráskód is ide az oldalra. Köszönöm szépen a figyelmet!